UFO! Dehogy is. És megállt. Hopp, most elbújt tökre. A fosok. Most tökre elment. Mi az? Nem tudom, most ott van a felhő mögött valahol lejjebb. Látunk UFO-t. Mi az az? Hülye szar, nem zoomol közelebb. Milyen pöcsön volt az? Lehet az, hogy a nap a felhőn átvilágít is. Hát, de nem nagyon mozog De ilyen a hirtelen... felhő. Most nagyon az előbb kijött. UFO-t láttunk, anyu. Na mi van, kölykök? Most Komolyan. lennének a szülők? Csimma, nézzed! Figyeld! Mi? Nézd azt a felhőt, Nóri vette észre. És a felhő mögül így lassan kijön valami fényes, kijön és így visszaugrik. De most elbújt. Most elbújt, tökre